emlékezzünk a történelmi eseményekre a Szent Imre Általános Iskola tanulóinak sorában. Felkészítő tanár Halász Sándor. Évek suhannak, századok szállnak, tovatűntegnek, üzenem állnak. Előttünk jártak, végcélhoz értek, itt való ősök, emléke ébred. Most eljött számunkra az emlékezés napja, mikor származökent hősök áldozatja. Sírjaikon fényes piros lámpák égnek, melyek hőstettekről és pesti srácokról legetnek megélnek. És hála a kegyelem örök Istenének, hogy a fénylőgyártyák már szabadok égnek. 1945. Véget ért a második világháború. Felszabadultunk. Gondolta ekkor mindenki, nem is sejtve, hogy még nincs vége a nyomorúságban. Egy ország romokban hevert. A nép óriási erővel látott neki az újjáépítésnek, nem sejtve, hogy a minket védő hazánkba ideiglenesen beköltöző szovjet hadsereggel együtt beköltözik az emberekbe a rettegés. Emberek tízezreit vitték ki Szovjetunióba dolgozni, ahonnan sokan vissza sem térhettek már. Hazánk vezetője Rákosi Mátyás lett. Rákosi a más véleménnyel lévő embereket jobb esetben börtönbe zárat, igen sokszor azonban kivégeztette. Megszüntette a több pártrendszert, az országban csak a kommunista párt, a Magyar Dolgozók Pártja működhetett. Az összes újságot, könyvet, filmet szigorú cenzorok vizsgálták. Csak olyan mű kerülhetett a közönség elé, mely Rákosit és a kommunistákat éltette. Tilos volt engedély nélkül külföldre utazni. A hibás tervgazdálkodás miatt bekövetkezett az életszínvonal vonásszerű csökkenése. Kevés volt az élelmiszer, a ruha, az idő. A parasztoktól elvették a jövőt jelentő vetőmagok is, még disznót vágni sem lehetett engedély nélkül. Először a alkalmat kényszerítették az embereket rávalószínűleg. Tom volt az igazságtalanság. Annyi bajból menni kéne már, elrohanni, meghalálni, hol nem vár csak csönd és nyár. Sok ígéret a szép jövőről, mind az égbe száll. Nem maradt más, mint a valóság, s az néha nagyon fáj. Miért van annyi átok, ami elkísér?
1956 nyarán egyre nőtt az elégedetlenség a fennálló rendszer ellen. A főiskolákon, egyetemeken állandósult a mozgolódás. Az ifjúság tüntetésre készült. Üdvléked, ifjúság! Üdvözlégy magyar nép! Világban és vérben születtél meg újra! Október 6-án a Kerepesi úti temetőben 100 000 ember jelenik meg, hogy elbúcsúztassa a koncepciós terven halálra ítélt Rajk Lászlót. A sokaság csendjében ott vibrál a feszültség. Senki sem kiabál jelszavakat, nem követel bosszút, a némaságból mégis elősugárzik. Az emberek többsége már nem a párt mártírját gyászolja, hanem az embertelen rendszer ellen tüntet, a némán, ha szótlanul is. A tömegben ott van Nagy Imre is. Döntsd el, magyar! Mondd ki a szót! Itt visszalépni nem lehet. Az ifjúság acélszíven, a forróságtól megreped. Döntsd el, magyar, döntsd el, diák, s mondjuk lánccal kezünk. Döntsd el, ki érzi te hangad, velünk jösszek, vagy ellenek. Október 23-án Budapesten és több vidéki nagyvárosban tüntetésre került sor. A követelések között szerepel többek közt A szovjet csapatok azonnali kivonása. A kormány alakuljon át Nagy Imre vezetésében, a bűnös vezetőket váltsák el. Általános egyenlő és titkos választás. követelik a politikai perek felülvizsgálatát, az ártatlanok szabadon bocsátását. Teljes vélemény, szólás és sajtószabadság. Kossuth címer visszaállítását március 15-án és október 6-án nemzeti ünnep legyen. Több rendszer. Zártatlanul elítélt politikai folyton bocsássák szabadon. Ötlen magízó össze volt, Magyarország remény és pokol. Gyűlt a tömeg, és arra nőtt, egy hazug világ szilánkokra tört. Megmozdult a föld. A belügyminiszter hol betiltja, hol engedélyezi a felvonulást. A Petőfi szobornál már 10 000-en vannak. A BEM szoborhoz érve már 100 000, sőt duzzad a tömeg. Kivágják a zászlóból a gyűlölt szovjet mintájú címert, s felröppennek a lyukas zászlók. A tömeg követeléseit kiáltozva vonult az országház elé. Került a Dunába, Nagy Imrét a kormányba, aki magyar velünk van. Ez a haza magyar haza, minden orosz menjen haza. Tömeg gyűlt a Sztálin szobornál és a rádió körül. A hatalmas szobrot ledöntötték. Lúdbőrzöl átrász. Hangbőg a sötétben, gépi hang szűkülő ősemberik. Írták félszórók szellemkezeit. Székes egyházak s jogrendek omolnak, ezer évemelte szemét domkolnak. S mert az értelemnek nincs szava több már, a nagy díszlet szétesik, mint egy ködvár. A rádióban szerették volna követeléseiket felolvasni, de az épület őrsége a tömeg közé lőtt. A tömeg katonáktól, rendőröktől szerzett puskákkal megostromolja a rádió épületét. A fegyveres harc elkezdődött. Ma megláttad az első vért a köveken. Hát harc nélkül nem győzhetünk már sohasem. Ma megláttad az első vért a köveken. Ostoba halál, mondd Istenem, megáldod-e? Ma megláttad az első vért a köveken. Ostoba halál, mondd, a jövendőt láttad-e? Mint falusi utcák sorát, a hullott akáclevelek, úgy borítják a korukat az apró megcserepek. Ifjú elvérzett,
nő elhult, és füstbe fújt a kisgyermek, hogy 30 órával tovább lehessenek miniszterek. Konyház kigyulladt, ház omolt, gazdágyú robbantott lakást, hogy 3 órával tovább éltessétek a csalást. Láttam hamuszín arcotok, s mikor már ifjabb vére folyt, halogató ajkotokon a szinte kedélyes mosolyt. Őrizve méltóságot, mely akkor már sehol sem volt, mint bántátok a pusztítást, vagy gyermekéget házumart. Vagy tudtátok előre már? Én a leginkább ezt hiszem. Készültetek rá hidegen, s így nem lepett meg semmi sem. Mint falusi utcák sorát, a hullott takácslevelek, úgy borítják a körutat az apró üvegcserepek. Október 30-án a szovjet kormány nyilatkozatban elemezte, hogyan kívánja módosítani a testvéri szocialista országokhoz fűződő viszonyát, majd 24 órával később parancsot adott a magyar szabadságharc leverésére. Orosz hadosztályok lépték át a magyar határt. Az első szovjet tankok hajnalban megjelentek a fővárosban. A lakosságot ekkor már nem lehetett megfélemlíteni. A forradalom vidékre is kiterjedt. Tüntetések, felvonulások zajlottak a városokban, falvakban. Felkelt ez a nép, mert élni akart. Letépte szeméről a kötést, szívéről a jéggrincset, s levette lábáról a békőt. Mit ráraktak a gyarmatosítók, hogy legelészen békén, míg ők elisszák tejét, s lenyírják gyapját. A hernyótalpak fővárosunk kövezetét kiharapják, de a lakosság, a nép nem lát semmi rémületes a mozgó acélfalakban, ágyúkban, gépfegyverekben. Vonulnak a tankok, reszketnek a házak, de az emberek nem. Hiába a kijárási tilalom, Pesten a tömeg a parlament elé gyűlt. A közeli épületek tetejéről a tömegbe lőttek. A halálos áldozatok száma csak nem 100, s több a sebesült is. Vidéken is hasonló események történtek. Visszakécskére repülőgépről lőttek a himnuszt éneklő tömegre. Mosonmagyaróváron több mint 100 ember életét oltotta ki a sortűz. A terror nem törte meg az ellenállást. Elszabadult a gyűlölethullám, kommunista vezetőket, AVH-s tiszteket lincseltek meg. Hallottakat a sírban, tovább ölni nem szabad. Holttesteket hazugsággal, takarni nem lehet. Sötét falak, bent most van a gerinc, törés alatt. Szabad, lehet, tovább gyötörni a gyötörtöket. Itt Nagy Imre beszél, a Magyar Népköztársaság Minisztertanácsának elnöke. Ma hajnalban a szovjet csapatok támadást indítottak fővárosunk ellen, azzal a nyilvánvaló szándékkal, hogy megdöntsék a törvényes magyar demokratikus kormányt. Csapataink harcban állnak a kormány helyén. Lánctalpakon egyenruhában jött a halál, értetek, szerelem, munka, remény, jó és rossz, már tőletek elvétetek. Tankok dübörögnek, a felkelt nép beleremegett. Félelem szorította a bátort, sok hős hajós fegyverrel vezet. Igazság röppent, áldoskodott a hit, de rohamra küldte lánctalmasait. Tiporni anyát, gyermeket, erényt, vallást, becsületet, börtönbe láncra, aki már parcellába kiszót emelt. Mennyből az angyal, menj sietve, az üszkös, fagyos Budapestre, oda, ahol az orosz tankok között hallgatnak a harangok. Szólj hangosan az éjszakából, angyal, vigyél meg a csodára. A forradalom sorsa Moszkvában dőlt el. Október végén kiderült, hogy az Egyesült Államok nem fogja támogatni a magyar szabadságharcot. A szovjet vezetés így elhatározta, hogy fegyverrel veri le a magyar forradalmat. November 4-én megindult a mindent elsöprő szovjet katonai támadás, és a forradalmat végre folytatták. Egyáltalán
novemberi szélben, és csak a lengőrugókat látom. Milyen tépett a fekete hollószer, milyen fakó a háromszínű állam. Egy hónapja robognak együtt ketten, nap csókolja, eső, hóveri őket. Reménykedve, datosan, önfeledten nézi, mozdulatlan gyilkos tankot, szoborarcú szovjet katonákat, szilasztelben, blúdra teterednek, lánnak, lobognak és csüggedten áznak. Mások csodálják bátorságunk, mi meg naponta meghalunk, dzsida s golyóbeli hátunkon. De megmutatjuk a világnak, hogy mikor mindenki lapul, s csak a rádió kiabálnak, mint akinek már mindenképpen minden, hát életet adunk szabadságért cserébe. Várok, ha van leányom, lenne örök álmom, örökre megmaradnak, széjjel nem hullanak, mintha lenne Isten, tenyerére venné, óvnál széltől bajtól, soha le nem tenné. A harcok következtében Budapest 11 évvel a háború után ismét romokban hever. Közel 20 000 fő megsebesült, több mint 2500 ember, ebből 2000 Budapesten meghalt. A szovjet hatóságok november első napjaiban 5000 főt elfogtak, akik közül a KGB 860 ember, köztük kiskorú fiúkat és lányokat és hadifoglyként szovjet területre fújtott. Gyilkos sortüzeknek 450 fő esett áldozatul. Magyarországon a szovjet tanácsadók utasításai alapján 15 000 embert elítéltek, közülük 229 főt kivégeztek. Nyitott határokon át megindult a menekülők áradata. Egy hónap alatt 200 000 magyar hagyta el az országot, és szóródott szét a nagyvilágban. Eredj, ha tudsz, eredj, ha gondolod, hogy valahol bárhol a nagyvilágon könnyebb lesz majd a sorsod hordanod. Eredj! Szállj, mint a fecske délnek, vagy éjszaknak, mint viharmadár magasából a mérhetetlen égnek, kémleld a pontot, hol fészek rakó vágyait kibontod. Eredj, ha tudsz! Eredj, ha hitetlen hiszed, a hontalanság odakön nem keserű, mint idebent. Eredj, ha azt hiszed, hogy odakön a világban nem átcsod az lelkedből, ez érző élőfából az emlékezés új kereszteket. Lelked csillapuló viharának észrevétlen ezer új hangja támad, süvít, sikor, s az emlékezés keresztfáira téged feszít fel a honvágy és a vádat. Eredj, ha nem hiszed. Fogjad! 1958-ban zárt tárgyaláson halálra ítélik, majd kivégzik Nagy Imre miniszterelnököt. Utolsó kívánsága az akasztás előtt, hogy fenntartassa szemüvegét. Mikor összerándult a teste, és előzökkent a halálba, a fémkeretes könnyű üveg a betonra hulladt és megrepett. Ha látni akarsz, vedd föl, tedd föl, és tekints a repett világba. Elárulva és megcsalatva, kincstári kukuruszba csavarva, villanygúttal összekötözve, arccal földnek ástak a földbe. Mégis, eltört napcsigójával nem állunk perben a világgal. Mi már tanulságot tettünk, senki nem ítélhet felettünk. Életünk adtuk a hazánkért, s igen, a világ szabadságért. S ha lesz valaha örök béke, annak mi lehetünk előképe. Újra kell kezdeni minden szót újra kimondani. Újra kell kezdeni minden művet és minden életet, kezünket mindenkinek oda nyújtani. Újra kell kezdeni mindent a világon, megteremteni, mi nincs sehol, de itt van mindjárunkban mégis, belőlünk sürgetve dalol. Újra kell hinni, hogy eljön valami, valamikor, valahol.
Ma szikratűz csak egy külön szívében, holnapra már nagy testvérérzelem, mely a viharban is lobogva, égve, uralkodik büszke százezreken. Ma szikratűz, holnap láng, majd tűzerdő, mely bíborával az égig lobog. Hiába tiprodál, mindig növekvő, s ha szunnyad is, nem oltják el korok. A fáradt ük haldokolva még, égő hon szerelme fákja lángját, átadja, s minden az utódra szállát. Meggyújtja ő, s a tűzár szerte árad, átadja gyermekének, ez fiának, majd tovább, tovább, és a fákja ég.